A Vármegyei Szövetség egy utánpótlás torna megrendezésével indította a nyári szezont. A sóstói strandon 27 csapat összesen 42 meccset játszott le. A felnőttek vasárnap egy régi új helyszínen, Tiszavasváriban léptek pályára, mégpedig igazi strandidőben. 3 hete volt az utánpótlás tornánk Nyíregyházán, és most szerettünk volna egy új helyszínre is hozni felnőtt tornát. Tiszavasvári strandfürdő egyébként nagyon alkalmas, hiszen hatalmas területen akár 3-4 pálya is kialakításra kerülhet, úgyhogy a jövőben elgondolkozunk mindenképp az országos fordulóba vagy kvalifikációs tornába bekapcsolódni. Szerencsére szép számú a mezőny, 13 csapat nevezett. Szabolcs megyén kívül Hajdú, Borsod, Heves és még Pest környékéről is jöttek játékosok, úgyhogy nagyon színes a mezőny. Vattai Gergely a kezdetektől részvevője a Tiszavasváriban vagy Nyíregyházán rendezett strandkézilabda tornáknak. Mi a Miskolc csapatával, mikor éppen milyen néven, most az aktív diósgyőri kézilabdázókkal hosszú évek óta. Én ugye kimagaslok az aggastyán életkorommal, egészen a 2000-es évek elejétől minden évben szeretünk jönni. Természetesen a fiatalok, amikor megfelelő felnőtt korba értek, akkor csatlakoztak hozzánk, és akár Nyíregyházán, akár itt Tiszavasváribra örömmel jövünk, nagyszerű rendezés, jól érezzük magunkat. A versenyigazgató szerint egyre nagyobb az érdeklődés a sporták homokos borításon játszott változata iránt. 5. éve már, hogy rendezzük, és mindig van rá igény. Ahogy közeledünk a terem kézilabda végéhez, már jönnek a telefonok. Ugye szerveztek strand kézilabdát, ugye lesz egy kis nyár köszöntő, illetve terem kézilabda búcsúztató, mert itt mindig összegyűl a kézilabdás családok, jó hangulat van, zene szól egész nap, és tényleg nagyon jó mérkőzések vannak, és ez egy teljesen más közeg, mint a terem kézilabda. A férfiaknál a hajdúnánási elit alakulat végzett az élen, megelőzve a miskolci Habosoldalt és a tiszavasvári Tropicsot. A hölgyeknél a miskolci Gold Diggers lett az első, a hajdúnánás SK és a 23 tiszavasvári előtt. Az U20-as fiúknál Sárospataki TC Kisvárdai KC, tiszavasvári Ese lett a sorrend.